Sziasztok! Ebben a rövid videóban szeretném bemutatni nektek a legújabb szerzeményemet, amely egy Hulta Force, remélem látszik, Agdor fejsze. Kézzel készült, Svédországban, látjátok, szépen bele van itt a logó, 800 grammos maga a fej, ilyen kis szép formás. A nyél az hikorifából van. Nagyon szép az erezet is. Kezelve van olajjal. Látszik a színén. Nagyon pofás. Egy ilyen kis bőr élvédővel érkezik. Ez csak egy sima egyszerű patent. Leveszitek, és alatta ott van a gyönyörű kis éle. Pénteken érkezett hozzám. Azóta még ki sem próbáltam, nagyon éles. Borotválja a szőrt, simán kipróbáltam, de ezt a -7 fokra való tekintettel most inkább nem mutatnám meg. Ezt a parakordot már én kötöttem rá, ez gyárilag nincs rajta, de ismerve magamat néha szoktam mellé ütni, úgyhogy védjük csak ezt a részt. Általában vagy bőrrel, vagy így parakorddal körbe kötözik, és akkor nem tudod szétverni, legalábbis nehezebben. Hátulról íme a fej. És hát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép, ha közelebb hozom a kamerához. Lehet, hogy látszik is a kovácsolás. Ugye hát kézzel készült. Na most azért benne van az emberben a kérdés, hogy több 100, illetve 1000 darabot vajon hány kovácsuk készít el. Én hiszek nekik, hogy ez kézzel készült. Az élezés az viszont biztos, hogy köszörűvel történt. Nem fogjátok látni, de itt mikor megvettem, és ha megkaptam, látszott a köszörű, hogy megégette. Ezt már én egy picit utána éleztem. Ennek ellenére remek. Hát az él az egy picit azért lehet, hogy sérülékeny, mert eléggé keskeny. Mármint, hogy nem sok anyag van mögötte. Nem az a domborúra hagyott él. De nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép ára, 30 euró körülbelül. Ki hol tudja ugye megvenni, beszerezni. Ja igen, ami még fontos, látjátok a fejet, beszorították és hát van egy ugye faék benne, meg át van ütve egy ilyen henger kúpos ékkel is még. Az illesztés van, ahol van egy pici hézag. Itt is. Hát ott most nem látjátok, már bekötöztem, de alul is. Ettől ellenére ezért ez nem lötyög, nem mozog. Hát ez egy akác volt, elég fagyos. 2 darab ütéssel abszolút sikerült ketté vágni, úgyhogy hát piszok jó. Ha lesz időm, és majd kicsit jobb idő lesz, akkor egy kicsit több használat alá vetem a kis fejszémet, és majd meglátjátok, hogy mennyire szuper. Hát itt van rajta egy ilyen kis piktogram, hogy azért ütni, tehát ilyen módon, hogy a fejét ütitek itt, nagy kalapáccsal, vagy valami nem, ám kibírja, én azt mondom, azért nem tanácsos, tehát nem arra tervezték, de remek darab. Sziasztok!